A Balkán-hegység hágóin való átjutás után a mai modern Bulgáriában, a Marica völgyében. So Acropolitus called Cumans Scythians. It was a common Byzantine denomination for all Transdanubian nomads. And according to him, these Scythians or Cumans turned the countryside into the proverbial Scythian desert, which means a totally desolated place. Amiről itt nem látunk képet, a görög történetíró, mint a korábbi görögök is, szkítáknak is nevezi ezeket a kunokat. Bármerre mentek, ez nem csak egy békés vonulás, hanem szkíta sivatagot hagynak hátra, ami annyit jelent, hogy felgyújtják azokat a területeket, ahol áthaladnak. So interestingly enough, these Cumans passed through the Tsardom of Bulgaria, but they did not stay there, despite the fact that Bulgarian ruler was partly Cuman by origin and had good contacts with the Cumans. Annak ellenére, hogy a korabeli bulgár cár kun származású, mégse engedi őket letelepedni, arra kéri őket, hogy menjenek tovább Bizánc irányába. So why? Just a short interpolation. Either he did not know what to do with the Cumans, or he feared the Mongols. Vajon miért mondta saját népe elemeinek, hogy menjenek tovább, vagy nem akart problémát a sok-sok betelepülővel, vagy félt attól, hogy ez Batukán haragját vonja maga után, és Bulgáriát is megtámadják a mongolok. So Bulgarian ruler knew basically whoever gives a refuge to the Cumans will become a target of the Mongol attack. Sounds like something from Hungarian history. Bela IV had the same problems. He decided to fight the Mongols. Bulgarian ruler on the other side wanted to avert the Mongol menace. Ha befogadod a menekülő kunokat, az kiváltja Batukán beavatkozási politikáját, akkor jönnek a mongolok, úgyhogy azt mondja a bulgár cár, inkább menjenek tovább, ide ne jöjjenek az üldözőik, a mongolok. But unlike Bulgarians, Franks in Constantinople, that small, diminished, weakened empire, when Cumans arrived, they perceived it as a God's miracle, in literal sense. De amikor a kunok megérkeznek Konstantinápolyba, a konstantinápolyi latin császárságba, ott a teremtő, megmentő jeleként tekintik azt, hogy katonák, hadrafogható katonák érkeznek. And we have a quite clear testimony of that. A chronicler who wrote in northern France but had a good information coming from Constantinople. This is Alberic de Trois-Fontaines, also very important source for modern history of the 13th century. Alberic, és hallottuk, hogy ejtette ki a francia krónikás nevét, nem csak a latin császárság, hanem a magyar múlt szempontjából is fontos szerző, forrás. He heard the story how a certain wise man came to Constantinople, and at the behest of the local people, he summoned a demon. When I say demon, take it in a quite neutral term, not an evil demon, but let's say a wise spirit, to tell him what will come next. Alberic ír egy bölcs emberről, aki megidézett démont, aki azt mondja, hogy ez lesz a következő eseménysorozat. And this demon or spirit said only one short verse in Latin: Rex inimicos peredet iniquos non per amicos. The king will defeat, the emperor of Constantinople, will defeat his enemies, but not with the help of friends. Ott van magyarul is a mondat a felirat alján, latinul is elhangzott, szóval az ennek a démonnak a jóslata, hogy Konstantinápoly császára, aki ez esetben ugye most már tudjuk, hogy egy latin császár, francia eredetű, elfogja az legyőzi, elpusztítja az ellenségeit, de nem a barátai által. And who are these people with whom the emperor of Constantinople defeat his enemies? Of course, Cumans. És akkor kik lesznek ezek a nem barátok, ezek a képbe semmilyen módon oda nem illő katonák, akik majd megmentik Konstantinápolyt? Hát a menekülő kunok. So at the time people really believed in these prophecies. A kor embere hisz a proféciákban, nem csak a közgazdasági magyarázatokban 3-3-3 hónaponként változtatva, úgyhogy várták, hogy akkor kik lesznek ezek a nem barátok, vagy ezek a fura valakik,
akik megmentik Konstantinápolyt. So, at that time when the Cumans arrived, the emperor of Constantinople was not there. He was in France, he was in the west, trying to gather a crusading army to help the Latin Empire to survive. Konstantinápoly latin császára épp nem tartózkodik Konstantinápolyban, nyugaton van, a mai Franciaországban, keresztes lovagokat toboroz birodalma megmentése érdekében. So, the weakened empire were ruled by a regency. And the regent was one of the men who forged the alliance I will talk about. His name is Narjot de Toucy. Narjot de Toucy, ő a régens, ő a nádor, aki a császár távolléte alatt vezeti a picinke Konstantinápoly császárságot. Az ő dolga lesz megkötni ezt a szövetséget a kunokkal. Now imagine, he was very old at the time, probably over 60. For Middle Ages it was definitely not a young man. Végtelenül öreg ember volt, több mint 60 éves, ami a korabeli hadviselés meg mindenféle viszonyok között egy bravúr volt, hogyha valaki 60 éves kora fölött még a kunokkal egyáltalán találkozni mer. He was a veteran of the Fourth Crusade when Constantinople in 1204 fell to the Crusaders. He saved the weakened empire several times, acting as a regent. He was a good diplomat. He married a Greek noblewoman. He knew Greek. He, how to say, was not a knight as we usually imagine them. 1204-ben már ott volt Konstantinápoly keresztes elfoglalásánál, megtanult görögül, görög arisztokrata családban nősülhet, tehát nagyon sok mindent megtanult a bizánci kultúráról, tehát ő lesz az egyik szövetségkötő. So that's why on these images I imagine him is more of a Byzantine garble than regular Western one with even Byzantine cross. I think it fits him more than regular Western clothes. Ott látható tehát a baloldali alakok egyike, az idősebb, és hát az AI rajzolta meg a korabeli bizánci divatot, 13. századi bizánci divatot. On the other hand, the Cumans were led by two chiefs or chieftains. Latin sources call them kings. A kunoknak a törzsi vezetőit, két főről beszélünk, királyoknak nevezik a korabeli források. The older and more respected Cuman leader was called Iona or Jonas, the younger one Saronius. Jónás az idősebb, és Saronius a fiatalabb kun. Tudni kell, hogy ugye a görögök görögösítik a neveket, tehát a korabeli kun elnevezés biztos nem ez volt, de a forrásban így marad meg. And I think we have another source that mentions Jonas, just a short digression. He was probably the leaders of Kangli or Eastern Cumans who fought against the Mongols before and whom Chinese sources mention are under the name Inasu. Jónás Inesu néven is szerepel más forrásban, keleti kunok vezetőjeként, aki részleges sikerrel harcol a mongolok ellen. So, how the alliance was made? According to Byzantine sources I mentioned, Acropolites, the Franks simply bribed the Cumans with small gift and big promises to join them. A bizánci krónikás elég nagy haraggal ír a kunokról, ezért azt mondja, hogy a kunok szövetségét úgy lehetett megszerezni, hogy elég olcsó ajándékokkal megvásárolták őket. But from Latin sources we know the story better. So, first part of the agreement was a marriage alliance. Alberik forrása szerint azonban jön a kötelező házasságpolitika, a két kun vezető lányait feleségül adja a bizánci arisztokrata, latin arisztokrata családok tagjaihoz. And basically, Narjot de Toucy, the man whom I mentioned, who was the regent of the empire, married the daughter of the older Cuman chief or king, Jonas, while two daughters of the younger king, Saronius, were taken by two noblemen of the Latin Empire. Tehát három latin császári kun
előkelői házasság történik. So, I will now omit some names to shorten the story. And this all sounds familiar, like the marriage between István and Erzsébet, I guess. Ugye 5. István és Erzsébet házassága, ami a mongol invázió után, 5. István, majd 4. Béla fia, tehát Magyarországon is volt ilyen keresztházasság, hogy kun előkelő, illetve Árpád-házi herceg, főherceg házassága. But we have another moment. This is where this alliance I'm talking about went one step further. It was cemented according to the traditions of the steppe. És akkor egy nagyon furcsa sztyeppei eskütétel is történik, ami teljesen példátlan a latin, főleg a francia eredetű latin történelem folyamán. So in early 1240, Baldwin II, the Latin emperor, finally came from the west with a small crusading army, only to realize that his region in the meantime acquired another allies, Cumans. Visszatér második Balduin nyugatról, 1240-ben Konstantinápolyba, és meglepetten látja, hogy a régense a kunokat használja katonai segítségként. And from Baldwin II, it was now expected to take part when he came back in another ceremony, this nomadic one. Úgyhogy második Balduin részt fog venni egy nagyon speciális sztyeppei ceremónia sorozaton. And this is the story how this ceremony took place that was recounted by Nerjot's son, Philip de Toucy, some 10 years later to the French king when he visited Palestine. 10 évvel később 9. Ferenc francia király, Lajos, 9. Lajos francia királynak mondják el ezt a végtelenül furcsa szövetségkötési módszert. And this is how it took place. I don't know how much is visible. Okay, I had to skip some. Lehet ezt látni hátulról, hogy mi van a kivetítő? Nem igazán? Jöjjünk előbbre, mert itt nem több. So basically, emperor and the nobles of the Latin Empire let their blood flow into large silver goblet. The Cuman kings and Cuman nobles did the same. Then they added water and wine into their goblet, which was full of their blood, and both sides drink from that goblet or cup. Középen van egy nagyobb űrtartalmú kehely, minden latin előkelő megvágja az ereit, belefolyat némi vért, a kunok velük szemben ugyanezt teszik, ér megvágása, vér belefolyatása, erre jöhet egy kis bor, jó elegyben, egy kis víz, és mindenki, aki az asztal körül áll, megissza. This is of course the conclusion of blood brotherhood. Megszületik ugye a vértestvérség, andaságnak a... And we have several examples of such ceremony, but this is the unique one where Christians, and not only Christians, but crusaders participate in one. Mi ennek a érdekessége? Keresztes lovagok vesznek részt egy olyan vérszerződésben, ami ugye kizárólag a sztyeppei népekre jellemző. And drinking of blood was not the only part of the ceremony. They also brought a dog before them, and they all together, crusaders and Cumans, cut the dog to pieces with their swords or sabers, and they swore on the carcass of the dog that whoever betrayed this alliance would end in the same way. És akkor következik egy tipikus sztyeppei ceremónia, behoznak egy kutyát, a forrás nem írja le miféle, ezt a kutyát szétdarabolják közösen, a latin keresztények is, és átok-formulákat fogadnak el arra nézve, hogy a jövőben, ha valakinek a leszármazottjai ezt az esküt megszegik, azok a többiek keze által vesszenek el. Tehát keresztes lovagok, Konstantinápoly latin császára, aki teljességgel átáll a sztyeppei szövetségkötés, illetve az átok-formulák alkalmazására. So, in a way, this is similar to the ceremony when Cumans swore the allegiance to Bela IV after the Mongol invasions. They also
did the oath in the same manner, but the mingling of blood was quite a unique aspect of the ceremony that was concluded in Constantinople or somewhere in the very vicinity of the Constantinople. A magyar történetírásban nincs arról szó, hogy nincs forrás, ami azt mutatná, hogy 4. Béla vagy az Kárpát-háziak ráálltak volna erre a kun formulára. Ez az egy leírott formás. Létezik, hogy Bizánc-latin császára, viszont igen. So I will now skip some parts of this lecture. I know there are some people after me and I don't want to take all of your time. Let's just say that the alliance concluded in such way initially worked. Ez a szövetség nagyon jól működött. Hát ugye egy évre gondoljunk ilyen háborús időkben, tehát jól működő szövetséget kötöttek. Now imagine it is the summer of 1240. Crusaders and Cumans marched together against the Greeks, against the Emperor of Nicaea, and they managed to recapture several fortresses in Thrace and to basically give a breath to Constantinople too. For the first time after 20 years, the Latin Empire now had an advantage against their enemies. Micsoda konstelláció, latin keresztes lovagok, Konstantinápol császára, egy táborban a kunokkal, és háborúznak a niceai császárság ortodox görög seregei ellen. Lehetne ez ennél összekevertebb képlet? Nem, de hát az élet ilyen bonyolult. Sokszor, hogy ilyen furcsa szövetségesek és ellenségek találkoznak a csatamezőn. And this military campaign, in fact this war ended next year in June 1241. 1241-re véget ér a hadjárat, a latin császárság több csatát megnyer, több erődöt visszafoglal, több terület lesz újra a latin császárság része. Hosszú-hosszú idő óta ilyen nem volt, hogy újra terjeszkedik a latin császárság, ez a kunok katonai erejének volt köszönhető. So they concluded the 2-year truce, but why? I said June 1241. This is exactly the time when the news about Mongol invasion of Hungary and the Battle of the Shayo River, I'm saying Shayo, not Muhi, because Muhi comes as a place of the battle only from a late chronicle from 15th century. When the news about these events reached Constantinople and the region, and basically that prompted the Franks, the Crusaders and the Greeks to conclude a truce in the face of the potential much larger adversary, the Mongols. 1241 nyara megérkezik a Sajó menti katasztrofális magyar vereség híre. Mindenki tisztában van, a latin császár is ugyanúgy, mint a görögök, hogy a mongolok egy óriási katonai erő, minden addigi feszültség és probléma félretéve, egymás elleni háború ellen helyett inkább készülni, várni kéne a mongolokra, ha bár ellenük védekezni nem nagyon lehet. And in the same year, 1241, this unique alliance fell apart. És 1241-ben megszűnik ez a szerződés, amiatt is, mert first, because the creators of the alliance died. A szövetség kötői meghalnak, és onnantól kezdve, hogyha már nem él senki, aki aláírt egy szerződést, akkor az mitől lenne tovább érvényes? First to die was Najodettusi immediately after the conclusion of truce. Először a bizánci latin régens halt meg. He was the first to die. After him, Cuman older chief Iona also died. And now, take attention, he was never baptized. He was buried under a large tumulus, according to Cuman customs, in front of the walls of Constantinople. Jónás vagy Jona is meghal, tehát mindkét vezető meghal. 1200-as évek első harmadában megvágod magad, van egy sérülésed, 3 hét múlva belehalsz, iszol olyat, amit nem kellett volna, víz belehalsz. Tehát egészen máshogy fogta fel az akkori ember a halált, mert mindig ott volt körülötte. Tehát mindkét vezető szövetségkötő meghalt, amiatt, hogy Jónás vagy Jóna soha nem keresztelkedett meg, ezért Konstantinápoly falain kívül egy kunhalom alá temették el. And we have
even two sources that describe the same ceremony. Albrecht of Trofontaine and again Philip de Toucy, who recounts that story as well to the French king when he visited him in Palestine, because Philip de Toucy, Najot's son, was present and participated in that traditional Kuman ceremony. Megint csak a két francia történetíró, aki leírja, hogy mindez hogyan történt, saját szemükkel látták ezt a furcsa sztyeppei temetkezést. So basically the ceremony included sacrifice of several horses and several men who went voluntarily to the dead to serve his master, the Kuman chief Yona, on the other world. And there is another thing. The description of ceremony contains an intriguing testimony that Kumans were literate. They knew the letters and basically, I will explain. Yeah. Ugye a nyugatiak számára furcsa egy ilyen kurgánépítés, meg egy sztyeppei temetkezés, furcsa számukra a lovas temetkezés, ugye lovakat áldoznak föl, előkelőről lévén szó, nagyszámú értéktárgyat tesznek mellé következő életére. Az még furcsább az, hogy lesznek olyan fiatal harcosok, akik önként vállalják azt, hogy feláldozzák magukat, ott helyben tehát áldozati halált halnak, teszik őket a sírba, és kísérik a vezetőjüket a következő életbe. So here, another intriguing thing, I said about the literacy. So, ja, és tudnak írni a jelenlévő kunok, nem csak ceremoniális célból, hanem volt egy bizonyos hányad, aki írástudó volt közöttük. In the burial mound, the Kumans put a letter written in their own script. We don't know which script it was, probably Uyghur script. Letter that a deceased king should give to their forefather, the first king of the Kumans. So basically, we don't know what was written in that letter. Philip de Toucy probably couldn't read Kuman language yet. A francia történetíró nem ismerte a kun sztyeppei ABC-t, persze, hogy nem ismerte a nyelvet, tehát csak annyit tudott elmondani, hogy a halottal és a áldozatokkal együtt egy írást is elhelyeztek, ahol azt kérik, hogy a meghalt Jónás találkozzon a kunok legelső királyával, és hát ott valamiféle védelmet nyújtsanak a más világról az itt maradottaknak. So this is one thing, but after the two creators of the alliance passed from history, the alliance fell apart. The other Kuman leader, I told you there were two of them, Saronius, whom the Latin sources call traditor, the traitor, he switched sides and went to the empire of Nicaea. Saronius, a fiatalabb, életben maradt kun vezető, nem lehet a gyerekeink vagy az unokáink számára jellembajnok, nem lehet tanítandó példaként felhozni. Ő ugyanis egy idő után, mivel Nicea császára a görögök jobb zsoldot ajánlanak, átáll a másik oldalra. Ebben semmi különleges nincs. Ez a múltban nagyon sokszor az a meglepő, ha nem valami ilyesmi történik. Now, I will omit the story how Mongols nonetheless invaded the Balkans, how they even attacked the Latin Empire, how they clashed twice with the Knights of the Baldwin II because they were chasing Kumans. What happened next, it's also a very interesting story, but I will omit all that. Please, let's focus on what is important here. Mennyi érdekes dolog következik ezután, megérkeznek a mongolok, Konstantinápoly latin császára, összecsap a mongolokkal, de most maradjunk a tárgynál, a kunoknál, a kunok és a latin császárság szövetségénél. Kuman leaders were very adaptable in sedentary society. Saronius, that Kuman king, became a founder of a very important Byzantine noble family who shaped the imperial politics in the next 100 years. Saronius, a fiatalabb kun vezér, a házasságának köszönhetően, amit a latin császári előkelőkkel kötött, miután megszűnik majd a latin császárság, és újra egy egységesebb Bizáncról beszélhetünk, egy bizánci hercegi családdá vált a kun család. And
This is the bitter irony. His cumans in 1261, by chance, a Greek general, Alexios Strategopoulos, managed to reconquer or to liberate, depending on your perspective. He managed to basically retake the Constantinople. He managed to destroy the Latin Empire, but his soldiers were exactly these cumans. Elment az áram. Most elment az áram valahogy. 1200 I'm loud enough, I can talk without the a microphone. görögök, a bizánciak visszafoglalják Konstantinápoly városát, meglepően kicsi hadsereggel, akiknek az öme kun. Tehát kunok védték meg latin oldalon, aztán kunok vették vissza nagy hányadában, immár görög oldalon. And this is the bitter irony. Unlike medieval Hungarian kingdom, unlike Kingdom of Hungary, the Latin Empire didn't have resources, didn't have land, didn't have anything to give the cumans in return. Mi a különbség a magyar történelemhez képest? Ugye 4. Bélának itt Bács-Kiskun megyében, meg aztán Szolnok megyében, a mai modern vármegyében rengeteg földet lehetett adni a kunoknak, a katonai szolgálatért, tehát utódaik itt maradtak. Ezzel szemben a szűkös beépített Konstantinápolyban hova lehetett volna költöztetni ezeket a nomád családokat, nem volt hová letelepíteni őket, így nem is maradtak leszállni. So, it is basically where the story should end. In 1261, the cumans, who were previously the allies of the Latin Empire, who swore on blood, who conducted this blood brotherhood ceremony, eventually turned against them and became the weapon of their ultimate destruction. Mi tehát itt a tanulság, vagy mit lehet itt összegezni? A kunok ugye ott voltak a Konstantinápoly megvédésénél, majd utána a múltbéli meg a jelenbéli történelem ilyen, változnak a stratégiai partnerségek, abban is vezető szerepet játszottak, hogy a görögök kezébe kerülhetett vissza Konstantinápoly. But actually it's not the end of the story. De ez még nem a történet vége, ez csak az áramszünet kezdete. This is where historians said. This is where historians said their story. 1261, cumans helped to retake the Constantinople. Basically, they do that on behalf of the emperor of Nicaea. They are the weapon that managed to help the restoration of Byzantium. But Narja de Toucy had two sons. One was Philip de Toucy, I mentioned. He had another younger son who was a very good strategist, very good commander, and very good friend of cumans. His name was Anselm de Toucy. Anselm de Toucy az eredeti szövetséget kötő régensnek a fiatalabb fia. And he continued the fight against Greeks. He went to Morea, modern Peloponnesus in Greece, where there was another Frankish state, the Principality of Achaia, who was also pressed by the Byzantine forces. With him, there was his loyal aide, loyal friend. We know that from one later chronicle. It was a Cuman guy whose name was Perith. Akháj államban, királyságban, ami megint csak latin keresztény állam volt, is szolgáltak kunok. Na ez ennél már bonyolultabb akkor nem lesz. Tehát továbbra is a latin oldalon is, és a görög oldalon is szolgáltak kunok. We're almost at the end. So, it happens 3 years after the fall of Constantinople. This is 1264. This is Peloponnesus. Greek army is much more numerous than Crusaders, and they carry with them a lot of Turkish mercenaries. Greeks carry with them a lot of Turkish mercenaries. Peloponneszoson járunk, 1263-ban, 64-ben nyugati keresztények és bizánci görögök harca egymás ellen, de a kunok megjelennek a bizánci görögök hadseregében is. And what Anselm does, he knows the Cuman language, he can speak definitely Turkish language, he knows their customs. With the help of his Cuman friend, who stayed with him all these years, he manages to win over these Turks to fight for him. Megnyerik a latin oldalon álló kunok a nagyobb létszám fölényében elbizakodott türk és görög csapatok elleni ütközetet. So in 1264 there was a battle at Makri Plagi. The name
probably doesn't mean anything to you. It's even forgotten by historians. But this battle, where Anselin fought the Greeks with the help of the Turks he won, basically saved the Principality of Achaia that continued to exist. Anselinnek hívják ezt a kun eredetű hadvezért, aki a Peloponészoszon, a csata nevét hagyjuk is, de 1264-ben az eredeti szövetségkötés megtartva le tudta győzni a görögöket, és a görögök mellett harcoló más türki népeket. And now this is the thing, empires can fall, kingdoms as well, alliances can break. But if there is any moral to this story is that personal allegiances and friendships, like between the two sea family and Cumans, can outlast them all and survive generation and can have a really profound impact on politics, military, and the history of the region, such it was with the Principality of Achaia. Mégis csak lett egy morális tanulságunk, birodalmak változhatnak, nagy külpolitikai konstellációk változhatnak, de amikor vannak olyan szövetségkötők, családok, egyének, akik ezt tényleg komolyan gondolják, az minden körülöttük lévő nagyhatalmi politikai változást túlélhet, és amikor két befolyásos család vagy ember szövetséget köt, komolyan gondolja, akkor a leszármazatjai között is megmaradhat ez a lojalitás, vagy ez a jó viszony. Köszönjük szépen! Itt is a kérdez-felelekre, when they have questions, it's in the shadow, in the end of the tent, and lesznek-e kérdéseink? Mert akkor ketten megyünk ide hátlekre. Vannak kérdéseink az előadóhoz, vagy nincsenek? Aleksander. Akkor ott fogunk találkozni a sátor végében.